Én köszönöm a meghívást, szeretettel üdvözöllek benneteket. Amikor Sándor megkeresett ezzel a koncepcióval, hogy élik, a problémák nem egydimenziósak a világban, talán így lehetne röviden összefoglalni. Ezért akár egy-egy szakma szempontjából azok megoldása lehet optimális, de összességében katasztrófához is vezethet. Ezért valahogy úgy kéne, amilyenek a problémák, úgy kéne nekünk ezekkel foglalkozni. A különböző szakmák képviselőinek valahogy egymást meg kéne hallgatni. Közösen kéne kitalálni valami közös optimumot, ami valószínűleg egyik szakma szempontjából, vagy egy tudományterület szempontjából sem lesz az optimális, de az összhatása valószínűleg ennek lesz a legjobb. Na, bár én, látjátok, nyugdíjba vonultam, erről most nem akarok sokat beszélni, hogy milyen körülmények között, de amikor ezzel a koncepcióval Sándor megkeresett, azt gondoltam, hogy erről tényleg érdemes lenne beszélni, és a saját területemről szívesen hozok példákat. Annál is inkább, mert a műhely, ahol vagyunk, ez is olyan műhely, akivel együtt dolgoztam én valamikor 10-15 évvel ezelőtt. Sok minden történt azóta, de a hitünk azt hiszem még mindig megvan, hogy azok a programok, amiken dolgoztunk, a vásárhelyi terv továbbfejlesztését mondom például, a folyóvölgyek újragondolása és egy egészen másfajta tájhasználat kialakítása, amiben a műszaki szakembertől az agrároson keresztül a néprajzosig mindenkinek ott a feladata és helye. Szóval, hogy ez a koncepció, ezt egyszer valakinek majd meg kell valósítania, talán lesz köztetek is olyan kapcsolat, vagy olyan helyzetbe kerültök, hogy erre hatni tudtok. Ezért talán nem baj, hogy én is elmondom a magamét ezzel kapcsolatban. Arra kért Sándor, hogy a mezőgazdasági tájhasználatról beszéljek. Hallottam, hogy Andrásfalvi Berci az elmúlt alkalommal kitűnő előadást tartott, nem lett meg. Nagyszerű ember, és valóban a néprajz, a múltunk, a története a tájhasználatnak, a környezethasználatnak sokat adhat a jövő megtervezéséhez is. Úgyhogy nagyon jó, hogy ő erről a szeletéről a történetnek beszélt, így a történeti részével én nem kell, hogy túl sokat foglalkozzam. Inkább részben egy elvi megközelítést szeretnék nektek adni. Táj és tér alkalmasság, funkciók használat kérdésében. Azután a másik ilyen kisebb egység lenne a tájhasználati alapstratégiák. Hogyan is közelítenek a különböző megközelítések ehhez a problémához. És aztán szeretnék persze főleg beszélni a fenntartható alkalmazkodó mezőgazdaságról. Mit is jelentene ez? Hogyan segítheti ezt a fajta tartalmas tájhasználatot, hosszú távon működtethető rendszerek kialakítását. Nézzük akkor talán először ezt a röviden, néhány vázlatpont erejéig ezt az első kérdést. Hozzáteszem mindjárt, és ezt talán előbb kellett volna jelezni, igyekszem egy óra alatt összefoglalni a saját mondandómat. 5:30 körül el kellene mennem, itt zajlik az állami földek kiárusítása, és hát ez ügyben kértek, hogy én is mondjam el a véleményemet, a Kossuth téren lesz egy kis összejövetel, és hát ott el kéne mondani, hogy mit is gondol ki erről az egész helyzetről. Úgyhogy elnézéseteket kérem, ha úgy alakul később, akár egy további témakörrel is szívesen állok rendelkezésetekre, és folytathatjuk ezt a beszélgetést, de ma 5:30 innen el kell menjek, elnézést kérek előre is érte. Tehát igyekszem egy órát összefoglalni, és akkor egy fél óránk azért marad némiképp megbeszélni azokat a gondolatokat, amelyek fölmerülnek bennetek, illetve a kérdések vannak, és tudok rá válaszolni, hogy szívesen megteszem. Talán egy ilyen első fogalom lenne a plurális környezet elv, amit idehozok, anélkül, hogy én ezt különösebben bevezetném, ami nem szól másról, mint hogy ugyanaz a környezet, a környezetek sokaságát hordozza magában, attól függően, hogy milyen vonatkoztatási rendszerben vizsgáljuk. Hogy egy nagyon triviális példát mondjak, a Bükk-Fennsík, könnyen belátható, még azok számára is, akik mezőgazdasággal nem foglalkoznak, nem alkalmas. Tehát egy rossz adottságot ír le a búzatermesztés szempontjából, ugyanakkor a nevéből fakad, hogy bizonyos, különösen erdészeti ágazatok számára kiváló feltételeket biztosít. Azért hívják úgy, ahogy egyébként.
sokszor, ha megnézzük a régi térképeket, elővesszük ezeket az anyagokat, a dülőutakon megtaláljátok, hogy mire jó az a környezet. Tehát abból a sokaságból, amit a környezet jelent, ott az a speciális környezet mire alkalmas. Tehát ugyanaz a környezet lehet jó és rossz is, attól függően, hogy milyen vonatkoztatási rendszer, milyen célfüggvény szempontjából vizsgáljuk, hogy milyennek is minősíthető jónak, közepesnek, gyengének az adottság. Ez azért lényeges, mert a mezőgazdaság esetén majd látjuk, ehhez való alkalmazkodás, a környezeti adottsághoz való alkalmazkodás, ez egy meghatározó kulcskérdés egy tartalmas gazdálkodásban. A másik ilyen kérdéskör, amit így előzetesen érdemes megvizsgálni, ez a kölcsönhatások. Ugye itt egy nagyon egyszerű kis megközelítést hozok én ide elétek. Vannak a környezetnek adottságai, ökológiai táji adottságok. Minden táj magában hordozza azokat a lehetőségeket, amire alkalmas az adott táj. Ez az adottságkör, amivel rendelkezik, ez meghatározza a lehetséges funkciókat, tevékenységek körét, azok intenzitását is. Tehát, hogy mit lehet ott abban a tájban folytatni, és milyen intenzitással lehet azt a fajta tevékenységet ott folytatni. És ez a funkciós tevékenységi kör, amit ott megvalósítunk, és annak intenzitása az visszahat a tájra, az ökológiai adottságokra, tehát egyfajta körről van itt szó. Rossz környezethasználat tovább rontja, vagy rontja az ökológiai feltételeket, a táji adottságokat, és egy ördögi körbe kerülünk, hogyha nem megfelelően használjuk ezt a tájat. Nagyon egyszerű kis megközelítés, miután azt hiszem, hogy különböző irányból jöttetek, ezért talán igyekeztem, amennyire lehet egyszerű megfogalmazásokat használni. Milyen tájhasználati alapstratégiák vannak? Én a két szélét mutatnám, persze ezek között átmenetek is vannak. Az egyik, ez a bizonyos függetlenedő. Nem biztos, hogy szimpatikus leszek ezzel, technokrata megközelítés. Techno-optimizmusnak is szokták ezt mondani. Mindent meg tudunk valósítani, mert mindenre van megoldásunk. Ugye általában nem is az a kérdés, hogy meg tudjuk-e valósítani, hanem hogy van-e értelme. Nem az a kérdés, hogy lehet-e a világűrben búzát termeszteni, mert természetesen lehet. De ott mindent nekem kell biztosítani. Tehát olyan automatikát, hőellátás, fényellátás, víz, mindenfélét, hogy ott búzát lehet termelni a végén, természetesen. Nem kérdés, hogy lehet-e, a kérdés általában nem is így hangzik, hanem hogy van-e ennek értelme. Na most ez a megközelítés, ez általában átalakító közelítést jelent. Azt mondja, hogy ha nem megfelel a környezet arra, amit én ott elhatároztam, akkor addig alakítjuk, amíg megfelelő lesz. És tulajdonképpen mindenütt megvalósítható bármi. Most szélsőséges, mondom az egyik szélét mondom, a legszélsőségesebb megközelítést. Ugye a síkvidéki vízi erőmű az én fölfogásomban ez a kategória, hogyha már vizesekkel és műszaki egyetemen vagyunk, ez a kategória. Mert Ausztriába vitték ki annak idején a képviselőket, hogy nézzék meg, milyen jól működik a vízi erőmű, de természetesen az esése ott a folyónak az ilyen. 100 méteren akkora vízoszlop összegyűlik, mint itt, mit tudom én, 100 kilométeren az Alföldön. Meg lehet csinálni? Természetesen. Hogy ne lehet? 100 kilométeren keresztül duzzasztani kell akkor a folyót, ugye? A végén lesz akkor a vízoszlop, hogyha leejted, ugyanolyan energiát fog termelni, mint Ausztriában 100 méter után. Ennek nagyon nagy ára van egyébként az ilyen típusú átalakításnak. Most ugye az idő miatt ezekre én nem tudok minden példára részletesen kitérni, de erről érdemes lenne egyszer külön is beszélni. Volt nekem egy később rektorom az egyetemen, aki annak idején, mikor megkérdezték tőle a vízi erőmű építésnél, hogy van-e annak ökológiai hatása, azt mondta, hogy nincs. Pedig hát ugye gyakorlatilag az általános iskolában tanuljuk a közlekedő edények elvét, hogyha fölemelem a vízszintet, a túloldalon följön. Ha csak ki nem betonozom a folyót, hát akkor vagy szigetelem. Azt viszont csatornának hívják, nem folyónak. Vagy mondok egy saját példát, vagy még egy ilyen példát, legyen akkor ez is a folyó, ez a szovjet elképzelés annak idején, a folyók megfordítása ebben a logikába illik. Mert hogy nagyon jó bővízű folyói vannak Szibériában annak a területnek, az egy bajuk van, hogy az ellenkező irányba folyik, mint ahogy jó volna.
A logikát próbálom ezekkel a példákkal bemutatni, ezek szélsőséges példák persze, maguk a példák is szélsőségesek. Meg lehet csinálni? Hogyne? Hát tulajdonképpen, mikor a szennyvizet átemeljük a dombon, és összegyűjtjük egy országban, meg kiemeljük a völgyből, akkor ezt csináljuk. Hát hogyne? Megemelem a vizet, aztán folyik egy darabig ellenkező irányba, akkor megint megemelem, újra folyik, tehát megoldható a történet. Technikailag lehetséges a dolog, megoldható. Gumipitypangzalába hoztam egy magyar, vagy egy mezőgazdasági példát is. Ugye semmi nem adott ahhoz, ugye az 50-es években volt egy ilyen elképzelés, azoknak mondom, akik ezt esetleg nem ismerik, miután nem jutott gumihoz könnyen akkor az ország hozzá, és az volt az elképzelés, hogy majd mi megtermeljük az alapanyagot. Van egy ilyen növény, hogy gumipitypang, egy trópusi növény egyébként, tehát hő is kell, víz is kell, szóval semmi nem adott ahhoz, hogy ez itt teremjen, de hát párthatározat volt akkor annak idején arról, hogy bizony gumipitypangot kell termelni, és az egyik kedves professzor, már nem él, a Kertészeti Egyetemről annak idején mesélte, hogy főagronomus volt egy állami gazdaságban, és hát szocialista munkaverseny volt, hogy ki tudtak gumipitypang magot termelni. És megkapták, szétosztották az állami gazdaság közt a gumipitypang magot, hogy szaporítsuk először föl, hogy aztán lehessen gumipitypangot termelni, és abból aztán gumit lehet majd gyártani. És ő valami miatt elfelejtett ezt elvetni. De az akkor főben járó bűn volt, ezért börtön járt. Mindegy, lesz ami lesz, beadta a vetőmagot, mint a termést. Tehát azt, amit kapott, nem vetette el, hanem leadta, mintha azt termett volna neki. Megnyerte a versenyt. Mert hogy semmi nem adott ahhoz, hogy itt gumipitypangot termelsz, aki az olyan bolond volt, hogy elvetette a gumipitypang vetőmagot, annak nem lett semmi termése. Hát utána bajba volt, mert akkor el kellett volna mondani a technológiáját, hogy sikerült mindez, azt mégsem mondhat, hogy nem vetettem el, mert ugye ez túl egyszerű. Tehát ez a gumipitypang zalában. Kikapcsolom a természetet, és úgy teszek, mintha nem is befolyásolna, mert én meg tudom oldani. Ez a fajta logika, az átalakító, az elképzelek valamit, akár párthatározatba hozom, és utána addig gyötröm azt a környezetet, míg a végén csak meg lehet ott valósítani ezt a történetet. Nem büntetlenül jelzem, mert ellenáll a természet az ilyen megoldásoknak, és minél jobban eltér az adottságtól a környezet. Itt egy kis, ennek a gazdálkodási rendszer, ez az iparszerű energiaintenszív monokultúrás mezőgazdaság, ez a nagyüzemi tömegtermelő mezőgazdaság, így is mondhatnám, ez gyakorlatilag ezt csinálja. Hát a természetben nincs monokultúra. Hogy éveken keresztül ugyanaz a növény lenne egy területen? Elképzelhetetlen. Tehát ez csak mesterségesen és egyre nagyobb erőfeszítések árán lehet fönntartani, de meg lehet csinálni. Kukorica 20 éven keresztül bábolnán, aztán a végén a bemutató parcellákat is kapálni kellett, hogy hát azért az elvtársakat végig lehessen vezetni a parcellák között. Mert fölverte a gasz. Ugye? Nem lehet már vegyszerekkel sem megfogni a gyomokat. Most egy ilyen kis egyszerű kis ábrán próbálom. A mezőgazdaság, de másra is vonatkoztatható, nem más, mint 3 dolognak a kombinációja. Van egy térnek az adottsága, ez a belső kis gömböcske lenne. Van egyfajta elképzelt tevékenység, aminek környezeti igényei vannak. És van a beavatkozás, aminek a mértéke attól függ, hogy ez az igény, amilyen tevékenységnek az igényéről beszélünk, amit elhatároztam, és a hely adottság közt mekkora különbség. Minél nagyobb, nyilvánvalóan annál komolyabb beavatkozásra van szükség. Ez a technológia, vagy melioráció, vagy hasonló jellegű beavatkozás. Mindenesetre beavatkozás kívülről, külső energiabevitel a rendszerbe, mert maga a rendszer nem tudja kielégíteni azt az igénykört, ami az elképzelt tevékenységhez kapcsolódik. Hogyha most a műholdon búza a termesztés, az abban az esetben, hogyha ezt az ábrátot megrajzolnák, akkor belül csak egy pontot talál. Gyakorlatilag semmiféle adottság nincs ahhoz. De az igény az ugyanaz a búzának attól, hogy fönt van a műholdon. Azt nekem kell akkor kívülről bevinnem, beavatkoznom, bevitel, külső energiabevitellel. Ugye ez a rendszer, úgy mondhatnánk, hogy együgyű. Ugye jó az a magyar nyelv, mert több értelme is van ennek a szónak, hogy együgyű, együgyel foglalkozik. A termelés növelése, vagy az adott cél, amit éppen kitűztünk, hogy annak milyen egyéb hatásai vannak a többi dimenzióban. Környezeti, társadalmi és egyéb dimenzióban, az nem nagyon izgatja.
Mert azt mondja, hogy ha a gazdasági teljesítmény mondjuk jó lesz, és abban a dimenzióban megoldjuk, technikailag, gazdaságilag rendben lesz, akkor utána majd a keletkező haszonból megoldjuk a társadalmi problémákat, a környezeti ügyeket, azokat majd kezeljük a többletbevételből. Gazdasági növekedés orientált, tehát ez a fajta egydimenziós megközelítés, csőlátóügy is lehetne mondani talán. Én ezt egy ügyűnek mondanám, egy üggyel foglalkozó. Egydimenziós hatékonyságról beszél. Ugye a hatékonyság az folyamatosan fölmerül mindenütt, mint hivatkozási alap, hogy nem elég hatékony a történet. Versenyképesség, ugye a kérdés az, hogy kinek vagy minek a hatékonyságáról és versenyképességéről beszélünk. Ha tőkebefektetés hatékonyságáról beszélünk, vagy a gazdaság versenyképességéről beszélünk, akkor például, hogy egy mezőgazdasági példát mondjak, az Alföldet össze kéne vonnunk egy táblába. Mert veszteség ott keletkezik, és ezért lesz gyengébb a hatékonyság, például amikor meg kell fordulni a gépnek, én is ezt tanultam. A veszteség úgy csökkenthető, hogyha a ráfordításokat vagy csökkented, gépi ráfordítás csökkentés úgy lehetséges, hogy nem kell megfordulni a traktornak. Mert amikor megfordul, leengedi az ekét, megfordul, kihúzza az ekét, semmi hasznos munkát nem végez, de fogy az üzemanyag, TB-t kell fizetni a traktoros után, munkabért kell fizetni, meg amortizációt is, mert a gép amortizálódik is az adott. Teljesen haszontalan. Mi a megoldás? Ha csak ez az egy szempontról. Mondjuk össze az Alföldet egy táblába, nem? Akkor nem kell megfordulni. Sőt, az ügyesebbek ezt tovább gondolva odáig is eljuthatnak, hogy hát jó alak ez a Föld, ez egy gömb. Ha megfelelő logisztikát és minden egyebet ráteszünk erre a rendszerre, akkor elérhető az, meg az időjárási viszonyokat mindig kombináljuk, hogy meg se kell állni soha, ha körbejárunk a végén. Az a leghatékonyabb. Annál hatékonyabb nincs. De ennek az az ára, hogy csak egy-két példát mondjak, hogy be kell dózerolni a folyókat, mert azok útban vannak. Fasorokat kiirtani, településeket ki a térből, mert akkor kerülgetni kell, az mind veszteség. Tehát ez a bizonyos egydimenziós hatékonyság, ami a többi dimenzióban katasztrofális következményekkel jár, ha csak azt az egy dimenziót vesszük, és azt szerint nézzük a hatékonyságot vagy a versenyképességet. Ez általában a tőkebefektetői típusú megközelítés. Hogy lesz december 31-én a legtöbb hozadék a befektetett tőkének? Mennyi az osztalék? Ez általában emiatt aztán kirabló típusú. Az összes többi dimenzióban a terheket ráhárítja a közösségre. A hasznokat ő szedi, Gábor majd gondolom erről beszél, a hasznokat kiszedi, és utána következő alkalommal Ungvári Gábor ugye itt van közöttünk, és nyilván ő ezekről fog beszélni. Azért nem akarok én részletesen erről beszélni, de ez valahova Dél-Amerikába vezet, hogyha most a mezőgazdaság irányából nézzük. Ott az észak-amerikai tőke kisöpörte a vidéket, a településeket fizikai értelemben kisöpörte. Útban van. Több tízezer hektáros nagy latifundiumokat hoz létre, mert úgy hatékony a történet. Gépesít, néhány embert kiválogat a közösségből, környezetileg katasztrofális hatása van egy idő után a rendszerre, és elüldözi a népet, munka, megélhetés nincs már, megjelennek a nagyvárosok körül ezek a nyomornegyedek. És ugye az az erkölcstelen ebben a megközelítésben, hogy hát itt a terheket bizony a társadalomnak kell majd aztán viselni. Akár környezeti károk elhárításáról van szó, akár a munkanélküliekkel. Ott azokban a nyomornegyedekben, vádog városokban, amik körülveszik Dél-Amerika nagyvárosait. Azzal valamit kell kezdeni. Azzal nem foglalkozik, az nem érdekli. Mert az mind rontaná, ha ő azzal foglalkozna, hogy mi lesz a környezettel, meg mi lesz az emberekkel, lesz-e munkájuk, családokkal, akkor rosszabb lenne ez a fajta hatékonyság. Az élő munka hatékonysága mondjuk, hogyha az emberekről van szó. Ez az egyik a szélén, mondom, a szélsőséget próbálom érzékeltetni, mert közte persze átmenetek vannak, a két szélét próbálom megmutatni az idő rövidsége miatt is. Milyen lenne egy alkalmazkodó, környezet- és tájgazdálkodási logikára épülő gazdálkodási rendszer, vagy megközelítés. Itt az illeszkedés és együttműködés az, ami vezérmotívum. Tehát nem a függetlenedés, nem kikapcsolni akarom a természeti rendszereket, hanem megpróbálok együttműködni velük. Illeszkedni.
megtudni, hogy mi van a tájban, hogy működik, és azt szerint kialakítani az ottani gazdálkodási rendszert. Nem a természet ellenében próbálom megvalósítani, hanem együttműködve vele. Ugye itt, hát ez lenne ez a minőségi foglalkoztató mezőgazdaság, amiről beszéltünk, amit egyszer jó volna, hogyha sikerülne keresztül is vinni, tehát nem csak beszélnénk róla, nem csak tanulmányokat írnánk, hanem megpróbálnánk megvalósítani. Ezzel az illúzióval, hittel szálltam én be az itteni menetekbe. Sok sikerem nem volt, ez bevalló. De az ember szeretné látni, hogy megvalósul az, amit dolgozott. Nem tanulmányokat akarunk írogatni, hát tele van vele a padlás. Hanem jó lenne, hogyha az életünket tudnánk valamilyen módon, értelmesen, logikusan, jó irányba terelni, hogy a jövő nemzedékeknek is legyen még helye itt a Kárpát-medencében. Tehát a lényeg az, amit az előbb már megpróbáltam elmagyarázni, arra törekszünk, hogy ez a különbség, a beavatkozási igény minimális legyen. Meg kell ismerjük, hogy mi van a tájban, és aztán olyan rendszereket kell alkalmaznunk, ahol ez a különbség az igény és az adottság között ez minimális. Igaz, hogy ebben kevesebb az eladható technológia, hogy így mondjam. Meg talán bizonyos ugye, tőkés csoportoknak ez nem igazán érdeke, akik főleg logisztikában, energiahordozó értékesítésben, gépértékesítésben, nem tudom, technológiai értékesítésben érdekeltek, mert ők a beavatkozásban érdekeltek. Ott tud eladni az piac. Az ilyen megközelítés az piac rontó bizonyos értelemben. A természeti erőforrásokat akarja bekapcsolni a gazdálkodási rendszerébe, és együttműködni akar, és annyit vesz igénybe a beavatkozó technológiákból, amennyi ahhoz kell, hogy tényleg még közelebb hozzam a hely adottságát az adott tevékenység környezeti igényéhez. Ugye itt azt mondhatjuk, hogy ez egy többdimenziós megközelítés. Ahogy az elején mondtam, nem egy szempontból akarjuk az optimumot elérni, hanem szeretnénk egy közös környezeti, gazdasági, társadalmi, technológiai szempontból is elfogadható közös optimumot megtalálni. Az összhatékonyság az, ami érdekel bennünket. Nem egy dimenziónak a hatékonysága az elő, hanem hogy a társadalmi haszna, mondjuk így is lehet fogalmazni. Van-e ennek a rendszernek? Pozitíve a kimenet minden szempontból. Egy közös optimumot, közjó. Ökoszociálisnak is nevezik újabban az ilyen megközelítést. Tehát a gazdaság fejlődését környezeti és társadalmi korlátok között, és azok figyelembevételével próbálja megvalósítani. Ez a helyi környezet, gazdaság, társadalom érdekei szerint való. Tehát próbálja a helyi viszonyokat föltárni, akár legyen az társadalmi környezet, legyen az természeti környezet, és ezért aztán a helyi gazdaságot, helyi társadalmat erősíti, ezzel a társadalom erősödik, a belső kohéziója így növelhető a rendszernek. Tehát nem egy adott tőkebefektetői kör érdekeit, hanem az ott élő közösség és a környezet értékeit és érdekeit veszi figyelembe. Úgy is mondhatnánk, hogy abban a kétpártiságban, amit Korten ír le először, talán találkoztatok a könyvével, a Tőkés Társaság világuralma című könyvében leírja, hogy működnek ezek a nagy korporációk. Szóval ebben a kétpártiságban, ahol, ahogy ő mondja, az egyik oldalon állnak ezek a tőkeérdekek, a másik oldalon a közösségek és a környezet értékei és érdekei, ez a fajta megközelítés egyértelműen az utóbbiakra mellé áll. És a politikát is megpróbálja ez a fajta közelítés arra szorítani, hogy tegye ki a korlátokat környezeti és társadalmi szempontból a hontalan tőke mozgása körül. Korlátozza a közös értékeink védelme érdekében ezt a fajta tőkemozgást. Mezőgazdaság. Nem akármilyen mezőgazdaság tud tehát ezeknek a követelményeknek megfelelni. Mert ugye az elején láttátok, talán ott föl volt írva a vidéki térség európai kartájából egy mondat, azt mondja, a város és vidék közös sorson osztoznak, és a vidék gerince a mezőgazdaság. De nem akármilyen. Ugye említettem Dél-Amerikát, az is mezőgazdaság. Néhány növény monokultúrás tömegtermelése olcsón, ember alig, környezet nem számít. Ez is egyfajta mezőgazdaság természetesen. De az ilyen mezőgazdaság épp hogy ellentétes mondjuk például a vidék fenntartásával. Tehát, hogyha fenntartható módon akarjuk a környezetet használni, akkor nem lehet akármilyen mezőgazdaságunk, mint a
vidékgerince, ahogy a vidék kitérség európai kartája mondja. Az elnevezésben meg is jelenik ez. Az egyik oldalon azt mondják agribiznisz, vagy agrobiznisz, ahol csak a bizniszről van szó. És van egy régi fogalmunk, meg azt sok nyelvben így is használják ma is, hogy agrikultúra. Az áger az a földet jelenti. A földhöz kötődő kultúra. Hát a mezőgazdaság nem egyszerűen egy árutermelő ágazat, ami bizniszt hoz magával, vagy hasznot hajt a befektetőnek. Az is, mert meg is akarnak élni belőle a családok, természetesen. De ennél sokkal több. Az agrikultúra, ez egy tágasabb fogalom. Ez igyekszik arra, hogy harmóniában legyen a természettel, azzal a környezettel az agrikultúra. Attól kultúra, mert évszázadok során az ember ott kipróbált mindenfélét abban a térben. Az olyan, mint az evolúció. És az életképes megoldások megmaradtak. Technológiai fogások, fajta használat, tájfajták, amik oda idomultak, amelyek szinte, ha felmész a Földső Tisza vidékre, az ottani szilvások, hát gyönyörűen újulnak maguk, és kiváló gyümölcsterem, és gyönyörű pálinka van abból a szilvából, ami ott a Földső Tisza vidéken keletkezik. Gyakorlatilag ingyen, természet adja. Vagy gyönyörű almások vannak ott is például. Tehát kiválogatódnak azok a megoldások, fajták, biológiai alapok, rendszerek, amelyek illeszkednek az adott tájhoz. Hát az agrikultúra ezeknek az összességét, az ilyen tudás, a helyi tudás összességét jelent, és ez messze több, mint hogy bejön valaki, befektet, aztán decemberben meg el akarja vinni a hasznot onnan. Mindettől függetlenül. A társadalmi, kulturális hagyományoktól, a környezettől, az ott kialakult rendszerektől függetlenül valamit akar csinálni. Meg lehet oldani, kérdés, hogy ennek milyen összhatása van. Nagyon egyszerűen, talán egy kis, rövid kis ilyen ábrácskával is lehet szemléltetni, hogy van tehát a környezeti adottság, ami meghatározó. Ez nem földrajzi determinizmus, mert ugye volt egy időszak itt a szocializmusban, főleg a Szovjetunióban, hogy az elvtársa földrajzi determinizmus hibájába esett, így mondták, hogyha arra hivatkoztál, hogy hát azért a helyeknek különböző adottságai vannak. Ez nem földrajzi determinizmus, egyszer azt jelenti, hogy a környezeti adottságok azok ott vannak, adottak. Nekünk kell kitalálni, hogy tudjuk azt okosan használni, és nem fordítva. Mert a környezeti adottság az aztán meghatározza a gazdálkodás módját, intenzitását, az a környezetminőséget és a termékminőséget, egyik oldalon a környezetre hat ez a fajta használat, a másik oldalon a termékminőségét befolyásolja, hogy hogyan állítjuk elő azt az élelmiszert. Az a környezetbiztonságot befolyásolja, emez meg az élelmiszerbiztonságot befolyásolja, és ezek egyre inkább stratégiai nemzetbiztonsági kérdések válnak. Szóval egy népnek a biztonsága manapság egyre kevésbé attól függ, hogy milyen állapotban van a hadserege. Hát Magyarország esetében meg különösen érdekes. Ez bár ott voltam, amikor megkérdezte a miniszterelnök mindjárt a kormányalakítás után, hogy Csaba, hány embert tudunk a gátokra vezényelni, mert épp árvíz volt 2010 nyarán. Csak azt mondta, hogy 5-öt. Azt mondja, miért hányan vannak? Azt mondja, 10. Tehát a tartalékos háttere a magyar hadseregnek az 10 főből állt. Nem azt mondom, hogy ez egy ideális állapot, de alapvetően nem ez határozza meg a nemzetbiztonságot, ha szabad így mondani, hanem az, hogy a környezeten biztonságban van, az élelmiszerbiztonságot, a vízellátás biztonságát, energiállátás biztonságát tudja valaki garantálni nekünk. Egyre inkább ez lesz a meghatározó. És ez adja aztán végül is mindez az életminőségünket. Tehát a környezetből fakad az ott folytatható tevékenységköre, és az befolyásolja ezeket a nemzetbiztonsági, életminőségi dolgainkat. Mit várunk a mezőgazdaságtól? Attól függően, hogy mi az elvárásunk, attól függően egész más mezőgazdaság alakul ki, és tájhasználat, földhasználat alakul ki. Azt szeretnénk, hogyha most visszamegyünk a KH-hoz, hogy mire is való a mezőgazdaság, ha nem pusztán tőkebefektetésnek tekintjük, akkor egyrészt egészséges és biztonságos élelmiszereket kell, hogy termeljen, a meg nem újítható nyersanyag és energia takarékos felhasználását várjuk el a mezőgazdaságtól, a környezetterhelés csökkentését várjuk el, ne utólag kelljen reparálni a tönkretett környezetet, hanem lehetőleg olyan rendszereket használni, amelyek nem teszik tönkre, a biodiverzitás fenntartása, a kultúrtáj ápolása, egy élhető környezetnek a fenntartása.
gazdálkodása. Magyarországon a terület 80%-át a mező- és erdőgazdaság használja. Ha nem tudunk megegyezni a mező- és erdőgazdasággal, hogy milyen rendszereket alkalmazzon, amelyekben meg tud maradni a táj, hát akkor egy sivár gyárcsarnokká válik a vidékünk, ahonnan csak elmenekülni lehet. Ugye egy kukorica táblába, 100 kilométeren keresztül kukorica mezőgazdaság esetén semmi nem is kapcsolható el, munkát nem lehet ebbe teremteni, nem lehet a turizmusról beszélni, hát legfeljebb a vaddisznó érzi jól magát egy ilyen környezetbe, oda nem megy az ember a szárítóüzem mellé 2 hetet eltölteni a szabadságából. Ezt nem hiszem, hogy a családi tanács aztán úgy dönt, hogy akkor ott töltik ebbe az évbe a szabadságot. Tehát a kultúrtájt fönn kell tartani, ez pedig egy sokszínű mezőgazdaság kell, nem ez a fajta tömegtermelő. Kulturális és agrikulturális értékek megőrzése, mondtuk, hogy agrikultúráról van szó, és végül, de nem utolsó sorban munkalehetőség és elfogadható jövedelem biztosítása a lehető legtöbb ember számára. Hát körülbelül ezek, amiket várunk tőle. Most, hogyha ezeket várjuk, akkor ennek megfelelő gazdálkodási rendszert kell kialakítani, ami ezt tudja. Az iparszerű rendszer ebből nem tud szinte semmit. Mert nem is ez a célja. Tehát attól függően, hogy mit várunk a mezőgazdaságtól, egészen eltérő rendszerek alakulnak ki, és a maga kategóriájában mindegyik tökéletes lehet. Csak nem biztos, hogy ezeket a célokat, sőt biztos, hogy ezeket a célokat nem tudjuk vele elérni. Kettős szerep tehát a mezőgazdaság szerepe, és ez azért muszáj hangsúlyozni, mert sokszor leszűkítik ezt egy gazdasági ágazat szerepre. Ezt már az előbb is említettem, de talán itt tudatosíthatjuk, hogy van egyszer termelési feladata a mezőgazdaság, méghozzá élelmiszertermelési feladata a mezőgazdaságnak, és elsősorban élelmiszertermelési feladata a mezőgazdaságnak, amit általában és döntő módon a piac szabályoz. Ez egy termelési funkció, itt élelmiszerekről, méghozzá minőségi élelmiszerekről van szó. Nem az a lényeg, hogy hány tonna termet, hanem az, hogyha megeszed, hazaviszel 2 kiló sárgarépát, és megeszitek, túléled, vagy nem. Most leegyszerűsítettem a kérdést, ugye. Tehát az élelmezés és élelmiszer biztonság az, ami ebben a dologban nagyon fontos. És nem élelmiszer célú termékek is a fönnmaradó területeken, ami nem kell élelmiszertermelésre, előfordulhat, hogy mást is akarunk termelni, de alapvetően a föld arra való élelmiszertermelés. És egyre inkább növekvő emberiség esetén egyre inkább arra lesz szükség élelemre. Ez nem élelmiszerre, ugye? Ezt mondják is ma már, hogy az inkább vegyipari termék, az élelmiszer, az élelem az meg, ami megterm a természetben. Rosszik Péter szokta mondani, a Biokultúra Egyesület elnöke, hogy élelem az, ami a gyomorba való, és élelmiszer, amit oda szánnak. Nem azonos. De ezen kívül, a termelési feladatok kívül van a körzettel, a tájjal, a földtel kapcsolatos, úgy mondják, hogy nem importálható közjavakat előállító feladata is. Úgy is mondják, hogy társadalmi szolgáltatásokat nyújt. Az egész társadalom számára szolgáltató ágazat is. Ezek részben környezeti, ökológiai szolgáltatások, ahogy itt egy példával is utaltam, illetve másrészt foglalkoztatási, szociális, kulturális, a régióhoz, a helyhez kötődő társadalmi szolgáltatások. Ezek legalább olyan fontosak és egyre inkább fölértékelődő teljesítményei a mezőgazdaságnak, mint az első dimenzióban a termelési funkciója. Ha csak azt az egyet, és azon belül is csak a tőkebefektetés hatékonyságát nézzük, akkor egész más mezőgazdaság jön, mint hogyha ezt a kettős szerepét a mezőgazdaságnak elfogadjuk, és ebből indulunk ki, amikor megpróbáljuk megszervezni a környezethasználati rendszerét. Ezt mondhatjuk környezet- és tájgazdálkodásnak, ami ezeknek a funkcióknak megfelel. Ez egy olyan tájhasználati rendszer, itt egyfajta definíció is van, ez eddigieket összefoglalja, amely úgy állít elő értékes, szermaradványmentes, egészséges és biztonságos élelmiszereket, ennyi ez a termelési feladata, hogy közben megőrzi a környezeti elemet, az élővilágot, a tájat, az embert, közösségeit és kultúráját, és ráadásul munkát, megélhetést biztosít a helyi közösség számára. Társadalmi stabilizáló funkciót is betölt az ilyen mezőgazdaság. Az iparszerű rendszer ezeket nem tudja. Nem is törekszik rá, mert nem ezek a célfüggvényei. Az szerint a célfüggvény szerint az természetesen tökéletes. Az európai támogatási rendszerben is egy átalakulás zajlik ennek megfelelően. Ezt hívják 2 pilléres modellnek. Az első pilléren vannak piacpolitikai eszközök, amelyek elsősorban a termelést, tehát az első pilléres teljesítményeket honorálják,
ezek bevételtámogatások, ezek csökkenő mértékűek az európai közösségben. És van a második pillér, a vidékfejlesztési politikai pillérek, amelyek elsősorban a környezeti és a vidéki funkciókat honorálják, de persze hatnak a termelési funkciókra is. Ez a közös agrárpolitika reformjának egy 2000 után teljesen világosan kirajzolódó kettős rendszerre. Ezt azért mutatom meg, mert nem lehetetlen, hogy egy ilyen koncepciót beillesszünk ebbe az európai pénzügyi, támogatási, gazdasági, társadalmi, környezeti feltételrendszer közé. Tehát nem arról van szó, hogy valami lázálom, hát ugye se fogja senki megfinanszírozni, hanem épp ellenkezőleg úgy tűnik, hogy Európában is van ennek egyfajta komoly támogatottsága. Na most a kulcskérdés az, hogy milyen földhasználati rendszert alakítunk tehát ki. Tehát, hogy azt a tájat, földet mire használjuk. Ezt említettem már, és akkor most még tételesen összefoglalnám. Alapelve ez a fajta alkalmazkodás, illeszkedés. Az igény és az adottság közti távolság minimalizálása, talán így is mondhatom abban az ábrában, abban a kis sematikus ábrában gondolkodom. Alapmodellje ez a bizonyos földhasználati piramis, ami alapján mi a földhasználati zónarendszert kialakítottuk, nem tudom, találkoztatok-e ezzel, ez volt egy időben az országos területfejlesztési koncepciónak is az egyik alapléjere, alaplapja, vagyis ami azt próbálja megmondani, hogy mire alkalmas a táj és milyen intenzitású mezőgazdaságot lehet ott folytatni. Itt két dolgot próbál ez összeilleszteni ez a földhasználati piramis. Az egyik a földhasználat intenzitását, tehát a termelés, a használat intenzitását próbálja a védelem intenzitásával valahogy harmóniába hozni. Ez a piramis azért piramis, mert lefelé jöve a terület nagysága növekszik, az adott kategória terület nagysága növekszik. Most 4 ilyen kategóriát jelölesz ki, ez egy német elképzelés, és ez alapján dolgoztunk mi is. Magyarországon próbáltuk meghatározni az alkalmasságát a térnek, milyen típusú mezőgazdaságra. A csúcsán a piramisnak abban a római 1-es kategóriában nincs egyéb célú földhasználat, szigorúan védett területek, totális rezervátumok ezek a védelem szempontjából. Kukker, kívülről lehet nézni, be sem megyünk. A természet maga működik. Használat nulla, védelem maximális, így is mondhatom. Jövök lejjebb, korlátolt földhasználat, ez védelmi prioritást élvező területek. Ezeket a magterületeket körülveszik ilyen puffer területek, ahol a védelem szempontjai dominálnak, de gazdálkodok. Mondjuk egy védett legelőn legeltetek, mert úgy tudom fenntartani. Ott természetesen keletkezik termék, mint a mezőgazdaságban hús, sőt földolgozzák újabban a nemzeti parkok és nemzeti parki termékként kolbász, sonka, mindenféle onnan kijön. De nem az a fő szempont, hogy tudunk időegység alatt vagy területegységről legtöbbet lehozni, hanem hogy milyen állat összetétellel és milyen legeltetési technológiával tudjuk fenntartani azt a szukcessziót, ami ott kialakult azon a védett legelőn. Legelőt csak legeltetéssel tudunk ilyen állapotban fenntartani, azt nem lehet kasszálni, mert átalakul ez a fajta szukcesszió. Extenzív földhasználat, védelmi célú földhasználati korlátozásokkal ezt körülveszi egy olyan mezőgazdasággal, az intenzitást vissza kell fogni. Mezőgazdálkodunk, de nem lehet azt az intenzív mezőgazdaságot folytatni. Például mondjuk egy vízbázisvédelmi területen vagyok, ahol a nitrogént vissza kell fogjam, mert ráadásul laza a talaj és könnyen átmosódik, belekerül a talajvízbe, a rétegvízbe, ivóvízbázisokat elszennyezi. Nitrát, methemoglobinémia, nem akarom ragozni, tehát katasztrofális következményei lehetnek a nitrát problémának, humán egészségügyi szempontból, különösen csecsemők, gyerekek esetében. Tehát bizonyos korlátozásokat kell bevezetni, vagyis nem lehet azt az intenzitást, mint amit esetleg a gazdaság maga megkövetelne, vagy amit a tőkebefektető elképzelt. Ezeket extenzív mezőgazdasági zónáknak hívnak. És vannak az úgynevezett intenzív földhasználat lehetőségei, nem arról van szó, hogy nem lehet itt sehol intenzív mezőgazdaságot művelni. Itt is kellene kísérő védelmi intézkedések, de itt a puffer képessége a területnek olyan, hogy megengedi egy intenzívebb mondjuk szántó művelést, vagy intenzívebb kertészeti kultúrák alkalmazását is. Ez egy 78-as német koncepció, és akkor ennek egy-két ilyen eredménye. Ennek egy ilyen egyesített zónarendszerét is szokásos, a természetvédelem szokta ezt használni, az Ember és Bioszféra programnak egy ilyen alapábrája ez, amit az előbbiek egy kicsit más módon elmagyarázza. Magzóna, pufferzóna az ott lehetséges funkciókkal,
Átmeneti zónának mondja ezt a természetvédelem, amit én extenzív agrárzónának mondtam, és aztán van az agrárzóna. És egy folyamatos intenzitásbeli váltás van a térben. Illeszkedem az intenzitásával, a földhasználat formájával, intenzitásával ahhoz, hogy milyen is ez a tér. Milyen a termelési kapacitása, és milyen a védelmi kapacitása. Mi az, ami nem teszi tönkre ezt a rendszert. Ezért az intenzitás egy ilyen folyamatosan lágyan változó rendszer. Ha zónát akarsz, akkor ilyen zonalitást mutat. Hogyha azt akarom, hogy valóban mindenütt a tájadottságának, a helyadottságának megfelelő intenzitást próbálja kialakítani. Ez nem ugyanaz? Minden tájnak megvan az a használati intenzitási foka, ami úgy mondjam, hogy jól érzi magát. Seje Jánosnak van egy könyve, talán találkoztatok vele, ő stresszkutatással foglalkozott, Stressz nélkül című könyve, és ez analóg egy kicsit ezzel a problémával, a környezethasználati problémával is. Azt mondja, hogy minden embernek megvan a magas stressz szintje, amin jól érzi magát. Distressz akkor keletkezik, ha e fölé megy a pörgés, vagy ez alatt van a pörgés. Ha fölé megy, akkor lesz ez a menedzser szindróma. És akkor itt a reklám azt mondja, hogy kap be még 3 tablettát, és akkor rohanhatsz egész nap, ugye? Nem tudom, láttátok ezt az idióta reklámot, hogy akkor... Mert a főnök oda tett 10 megyek fogadásra, meg minden, és akkor pörög össze-vissza. A végén ez az infarktushoz vezető út. Ezt menedzser szindrómának is mondják. Ha fölötte van, persze vannak olyanok, akiknek ez a normális, tehát ez az ő életintenzitási szintje. Ez az intenzív hasznosíthatóságú területek a mezőgazdaság esetén. Ahol nagy a pufferképessége, jól érzi magát azon az intenzív pörgésen. Ha alatta, az pedig ugye a gyes-szindrómának is szokták mondani, bár hát a tisztességes anyukák szépen el vannak a gyerekekkel, de ugye más ritmust kell fölvenni, vagy nyugdíjas szindróma, a nyugger. Én most nyugger vagyok, úgyhogy most ezt én megélem, hogy egy bizonyos intenzitási fokról, nem is akármilyen intenzitási fokról most visszalépünk, és itt viszont ebben lehet belepusztulni, a túl lassú menetbe, hogyha valaki a saját intenzitási foka alatt pörög, úgyhogy időnként elgyőrök, hogy kicsit adrenalinosabb legyen az élet, hogy a stressz szint az valahol pótolható legyen nyugger státusban is. Egy-két ilyen térképet is mutatnék meg. Tehát, hogyha sok mindent összefésülünk, visszamegyünk egyet, jó? Ha a talaj és a klímaalkalmasságot megvizsgáljuk az agrártermelés szempontjából, a talajt és a klímaadottságokat egy adott térelemen, akkor ebből nagyjából megbecsülhető, hogy mennyire alkalmas az a táj, itt épp a szántóföldi művelés intenzitását próbáltuk valamilyen módon megközelíteni, kategorizálni, számszerűsíteni, hogy aztán ezek az zónák valahogy fölrajzolhatók legyenek Magyarországon. És ugyanígy, ha a környezet érzékenységét akarjuk megbecsülni, ugye ez a másik dimenzió a piramisnál, az élővilág, a talaj és a vízbázisok érzékenysége szempontjából több layert használtunk, ezeket egy megfelelő térinformatikai rendszerben egyesítve ki lehet dolgozni egy agráralkalmasság környezetérzékenységi skálát. Most ennek egy-két ilyen köztes térképen, mert amikor már sokat beszél az előadó, hogy idő után elálmosodik az ember, és akkor kell valami kúsz, tehát most egy színes térkép, ez a kúsz talán oda figyel, az is, aki már nem nagyon akarná követni. Ez, hogyha a talaj és a klíma szempontjából megvizsgáljuk Magyarország területét, akkor ez a térkép mutatja, hogy hol milyen mértékben alkalmas a táj a szántóföldi művelésre. Abból a szempontból minősíti a rendszert. A logikája az, hogy minél sötétebb ez a folt valahol, annál inkább alkalmas egy intenzívebb mezőgazdaság, és minél világosabb, annál kevésbé. Tehát az agrár potenciálja egyre alacsonyabb. Ez annyiban különbözik a korábbi agrárpotenciál fölmérésekhoz, hogy ez egy 1/100-as skálán kiterítette az egész országot. Tehát minden egyes hektárt besorol ebbe a rendszerbe, és megmondható az, hogy most akkor mennyire alkalmas szántóföldi művelésre az adott térség. A másik dimenzió, ugye a környezetérzékenység, itt a talaj, a vízbázisok és az élővilág szempontjából, hogyha ugyanígy több layert egyesítünk, akkor egy ilyen impresszionista jellegű szintén képet kapunk az országról. Minél több szempontot egyesít az ember egyébként, annál szebb, ilyen lágyabb kontúrok rajzolódnak ki. A legsötétebb, a logika ugyanaz, a legsötétebb területek, a legérzékenyebb, legsérülékenyebb területek, ami a legtöbb értéket hordozza, ahol nagyon vigyáznunk kell a környezetre.
És ahogy világosodik ez, sárgul, úgy a puffer képessége nő a területnek, tehát a környezeti sérülékenysége csökken. Ha kettőt összefésüljük, akkor már majdnem lehet erre valamiféle fejlesztési stratégiát is rátenni. Ez lenne az agrár környezetgazdálkodási értékskálája az országnak. A barnák, minél sötétebb barna, annál inkább alkalmas az intenzív agrártermelési stratégia megvalósítására. Tehát ezek az agrár meghatározottságú területek, termelési, így is mondhatom, meghatározottságú területek, nagy potenciális termelőképesség és viszonylag nagy pufferképesség, tehát kevésbé sérülékeny területek. A sárgák azok a bizonyos extenzív agrárterületek, ahol valami miatt korlátozott lehet ez a földhasználat, tehát vissza kell fogjuk magunkat, ha azt akarjuk, hogy megmaradjon a környezet, és a zöldek azok, amelyek kifejezetten érzékeny, sérülékeny területek, ahol pedig a piramis csúcsa környékén járunk valahol, vagy magterületek, szentélyterületeknek, magzónáknak mondja a természetvédelem, vagy hát azt körülvevő ilyen puffer zóna kategóriába tartoznak, tehát nem a mezőgazdasági termelés, hanem ez a környezeti sérülékenység, ami meghatározó. A tájaink különbözőek ebből a szempontból, tehát hogyha ezt a három kategóriát vesszük, akkor látjuk, hogy azért az észak-magyarországi középhegységben alig találunk ilyen agrármeghatározottságú területet, ahol intenzív mezőgazdaságot lehetne művelni, és ugyanígy a Kisalföld viszont egy ellenpéldát jelenti, ahol az intenzívebb mezőgazdaságnak megvannak a feltételei, viszont nagyobb a pufferképessége, de ott is vannak, látod, extenzív agrár és védelmi jellegű területek is, főleg a folyó völgyek környéke. Tehát ha aztán kis tájakként megnézed, még cizelláltabb a kép, tehát le lehet menni szépen és meg lehet nézni, hogy az adott helyen, tájon milyen típusú földhasználat az, ami ott működik. A jelenlegi földhasználat ugye itt a Corin, Landcover felszínborítási adatbázis, ami mutatja, hogy ma mire használjuk. Ugye a következő kérdés az, hogy na jó, de akkor mit csináljunk? Azzal kell összehasonlítani az adottságokat, hogy ma mire használjuk, van arra használjuk-e, amit most ez a felszínborítási adatbázis mutat. Hát látjátok, ez a sárga, ez a szántót jelenti. A világ egyik legföldszántottabb országáról van egyébként szó Magyarország esetében. Az más kérdés, hogy most művelik vagy nem, mert ugye a barlangon van sok minden meg. De az egy más probléma, az most nem a környezet ilyen földhasználati problémáját jelenti. És minden művelési ág, a zöldek, az erdők, tehát mondjuk a két legnagyobb kategória, meg hát a gyepek, ugye a rétlegelő, az is ezek a világosabb zöld foltok. Ez a három legnagyobb földhasználati kategória Magyarországon, látjuk, hogy hol, hogyan helyezkednek ezek el. Az rögtön szembetűnő, hogy hát hihetetlen földszántott ez az ország. Na most, hogyha erre rátesszük ezt az adottságtérképet erre, vagy a földhasználati térképről, a felszínborítási adatbázisból kivesszük a szántókat, és rátesszük az alkalmasság térképre, akkor azt látjuk, hogy van, ahol jó helyen van a szántó most is, a szántóművelési ágba tartozik, ott azt lehet egy intenzíven szántóföldi művelés, ezek a barnák. A sárgánál már visszafogott lehet csak ez a földhasználat, az egy extenzívebb típusú földhasználat lehet, hogy mondtuk ezt a második kategóriát. Tehát extenzív szántó, így mondjuk, azt is lehet folytatni. A zöldeken viszont egyszerűen nem lenne szabad szántónak lennie. Tehát a zöld területeket ki kell venni a szántóföldi művelésből. Nem csak azért, mert általában gazdaságilag sem éri meg, akkor lettek ezek ősgyepek föltörve, vagy erdők kiírtva, amikor gabonaprogram volt, azért fizettek, hogy mindenütt legyen gabona, ezért föltörték az ősgyepeket is. Tehát szépen vissza lehet keresni, hogy ezek a területek hol vannak, és azokat vissza kéne vinni a normális földhasználati kategóriába, azokat ki kéne vonni a szántó művelésből, és más művelési ágba kellene áttenni, mert nem alkalmasak erre fajta intenzív környezethasználatra, amit egy iparszerű mezőgazdaság jelent. A területeket, hogy a nagyságrendeket érezzétek, tehát ezek a földhasználati kategóriái, fő kategóriái a mezőgazdaságnak. Hát látjuk, hogy 4,5 millió hektár körüli a szántó, ez a 2010, és ugye tulajdonképpen ebből az elemzésből kiderül, hogy egy olyan 1 millió hektárt ki kéne vonni, hogy illeszkedő rendszert tudjunk csinálni, és azt máshova kéne átcsoportosítani. Részben kert, gyümölcs, szőlő kategóriába, ugye a javasoltnál ezt látjátok. Gyep növelendő lenne, a régi ősgyepek, amit föltörtek, az valószínűleg érdemesebb visszavinni és állattartást forszírozni azon. A mezőgazdasági terület
látjátok valamelyest ezzel csökkenne, mert ez a három kategória adja a mezőgazdasági területet. Ehhez jön az erdő, amit növelni kéne, ma már 2 millió hektár fölött van az erdő, tehát növekszik az erdő területet, ugye 2.400.000 hektárig el kéne menni. Nádas halastó, vizes területek itt-ott visszaállíthatók, vagy kellene, hogy visszakerüljenek. Ugye ahol fölveri a náda Dalföld közepét, ott nem lehet számítóművelést csinálni, mert értelmetlen legalábbis, tehát ami mást kell kitalálni. A termőterület az így körülbelül azonos lenne, és a művelés alól kivett területet nem lenne célszerű növelni, sőt rekultiválni kéne, visszahozni egy picit, mert az veszteségterület az erőforrás szempontjából, a föld mint erőforrás szempontjából. A VTT, hogy hozzak egy konkrétabb, közelebbi példát is a vizes ügyekhez, amin dolgoztunk annak idején, ebből egy-két ilyen alap ábrát idehozok. Tisza völgyé, a új vagy a vásárhelyi terv továbbfejlesztése. Koncepció, az olyan 10-15 éve volt, nem is néztem meg kellett volna nézzem, hogy mikor is volt, amikor ezen dolgoztunk, aztán folyamatosan elhalt. Ugye itt ugyanez az adottság kategóriát, hogyha a Tisza-völgyre tágan értelmezve, tehát vízgyűjtőben gondolkodva a Tisza-völgyet megnézzük, akkor látjuk, hogy egy vegyes képet látunk itt. A közép-felső Tisza-vidéken szinte nem találunk agrártermelésre alkalmas területeket. Tehát ott a szántót le kéne hozni. Zöldek és sárgák a területeink. A vagy az alsó Tisza-vidéken, közép-alsó Tisza-vidéken találunk, de ott sem a folyóvölgy közvetlenül, hanem a tágabb környezetében találunk olyan területeket, amelyek hát alkalmasak mondjuk intenzíves szántóföldi művelésre is. Most, hogyha megnézzük itt ezeket a földhasználati zónákat, hogy hogyan is helyezkednek el, ugye 3 kategóriával lehet itt tulajdonképpen bontani. Vannak a mély ártereink a folyóvölgyekben, vannak a kijelölt VTT területek, ugye akkor a maximális kijelölés az 30 tározó volt a Tisza-völgyben, beleértve az időszaki víztározókat is, és azokat a rendszereket is, ahol folyamatosan együttműködünk a Tiszával. A régi típusú, a foggazdálkodás, amiről talán Berci bizonyára beszélt sokat, rendszereket is, ezek a VTT területek. És vannak olyan VTT területek, amelyek együtt a mély árterek is. Tehát így a 3 kategóriát, ha vesszük, akkor azt látjuk, hogy az agrártermelési terület, hogyha itt az arányokat nézzük, agrártermelés szántó alkalmasság, hát a mély árterekben 27%-nyi olyan van, ami egyáltalán agrártermelésre alkalmas lehetne. A kijelölt VTT területeken nem ér el 20%-ot, ami egy ilyen szárazművelésű, mezőgazdasági hasznosításra alkalmas lenne egyáltalán, és a mély ártér plusz VTT is körül mozog, tehát egy 24%-a az így kijelölt, összesen 184.000 hektár tartozott a kijelölt, a 30 tározós koncepcióhoz, 184.000 hektár tartozott, ahol részben gazdálkodási módot, intenzitást is váltani kéne, nem csak az együttműködést a folyóval, hanem másképp kéne használni. Ugye az nagyszerű dolog, hogyha a vizet távol tartod, bizonyos értelemben nagyszerű dolog, építed a gátakat az égig, mert az a következmény, hogy egyre följebb, egyre több víz jön, építed a gátakat az égig, át rohan a víz a tájon, amire egyébként szüksége lenne a tájnak, de akkor tudsz száraz gazdálkodást folytatni, szántóföldi művelést, mondjuk monokultúrás kukoricát termeszteni. Tehát át lehet úgy alakítani ezt a fajta térbeli adottságot, a térszínektől függetlenül, meg a folyótól függetlenül kialakíthatok ott, mint ahogy ki is alakult ott egy ilyen intenzív iparszerű mezőgazdaság. Most, hogyha megnézzük, hogy ténylegesen a művelési ágak, ahhoz képest, hogy azt mondjuk, hogy egy 20-25%-nyi terület olyan, ami alkalmas lenne a mezőgazdasági művelésre, szántóművelésre, hát látjátok ott elől mindjárt, hogy ezeknek a területeknek, a mély ártereknek, VTT területeknek, kijelölt tározott tereknek a 75-80%-án ma ez a fajta száraz, szántóföldi, iparszerű, szántóföldi mezőgazdaság folyik. Hát ebből nyilvánvalóvá válik, hogy ha koncepciót váltunk, akkor ezen is változtatnunk kell, mert egy másfajta hasznosítást kíván akkor az a rendszer. És tulajdonképpen itt hát nagyon nem látszik ez,
a változtatás irányát jelzi, tehát a földhasználat változtatás irányát jelzi ez a térkép a 30 tárolós verzió esetén, hogy melyik tározó tér hogyan lenne hasznosítható, ha figyelembe vesszük az adottságait és együttműködni akarunk valamilyen szinten ezzel a folyóval. Tehát nem kizárjuk a vizet, hanem megpróbálunk együttműködni vele. Na most itt területkiterjesztési elképzelések voltak, hát volt ennek többféle verziója, azért azt javaslom, hogy aki ilyesmivel foglalkozik, de gondolom tanuljátok is a Vásárhelyi Terv továbbfejlesztése programot, akik ezzel foglalkoznak. Többféle koncepció volt, attól is függően, hogy mennyi pénz van rá, meg mekkora területet lehet bevonni. Tehát ezeket a területi kiterjesztési változatokat mutatja ez az ábra. Volt olyan is, hogy mindössze a 6 kijelölt VTT tározó területére vonatkozna ez a fajta fejlesztési koncepció. Itt 26 000 hektárról lenne szó, és hát látjátok, hogy ha a mélyártereit is hozzáveszünk, nem csak a kijelölt, hanem a környezetét is figyelmezzük, 39 000 hektár, aztán a 11 kijelölt VTT tárolós verzió és annak mélyártereivel bővítve mit jelentene, és a 30 maximális program esetén 122 000, illetve a kapcsolódó mélyártereket is hozzávesszük, akkor 184 000 hektár. Most ennek megfelelően forgatókönyvek készültek, és ezek tulajdonképpen mutatják is, hogy milyen lehetőségeink vannak. Hát döntés kérdése, hogy melyikkel akarunk élni. A változatlan földhasználat is lehetséges. Tehát változatlan szárazon tartjuk a területeinket, és folytatjuk azt a gazdálkodást, amit eddig csináltunk. Ugye ennek egyre több a konfliktusa, ezt is látjuk. Most nem csak mezőgazdasági szempontból, mert a tér maga ellenkezik ez ellen, hanem vízügyi, vízgazdálkodási szempontból is, meg környezetbiztonsági szempontból is sokféle konfliktus származik abból, hogy ezt változatlanul folytatjuk, de folytatható. Tehát ez döntés kérdés, hogy mit akarunk az életünkkel, a környezetünkkel. Lehet egy új földhasználati szerkezetet, de változatlanul nem a folyóval együttműködő rendszert kialakítani, hanem azokat a tereket, amelyek alkalmasak erre, időnként, időszakosan víztározásra használni. Tehát kiengedni a folyóból a vizet, hogy ne legyen olyan magas az árszint, de egyébként ugyanazt a történetet folytatni. És van egy harmadik forgatókönyv, új gazdálkodási rendszer kialakítása. Most ennek néhány ilyen jellemzőjét hoztam még ideig, talán a vége felé, mert lassan az 1 óra le is jár, és nem akarom nagyon túlhúzni, hogy esetleg beszélhessünk tényleg egy-két dologról. Tehát, hogyha változatlan földhasználati szerkezetet feltételezünk, az A változat, változatlan a gazdálkodásrendszer, amit leírtunk, és időszaki víztározással jár ez még együtt. Csak víztározáskor van vízkivezetés, tehát hogy egy-két alapparaméterét mondjuk ennek a forgatókönyvnek. A szántóarány marad a 70% fölötti, tehát gyakorlatilag ugyanaz a hasznosítás, mint ami eddig idézőjelben jól bevált. Gabonaolaj, fehérje, rostnövényeket termesztünk, tehát a néhány növény monokultúrás tömegtermelése folytatódik. Ezek a gabonaolaj, fehérje, rostnövények, növények támogatottak az EU-ban. Ugyanazok a termékek, piaci értékesítés nehézségei ugyanúgy megmaradnak, tehát ugyanazokról a termékekről van szó piaci szempontból is. Első pilléres úgynevezett termeléshez kötött támogatásokat tudunk ehhez a rendszerhez is igénybe venni. Ezek részben tonnánkénti támogatások, ma 63 eurót adnak a gofnövényekért. Minden tonna után nem kérdezik, hogy gazdálkodsz, hanem egy tonna búza az 63 euró. Ez olyan 70 000 forint per hektár per év támogatást hoz ebben a rendszerben is. Tulajdonképpen az állami földbérleteknél a legnagyobb cirkuszok éppen ezért a támogatásért születtek. Gazdálkodni nem kell, kérdezni nem kérdez alig valamit, de adja 70 000 forintot hektáronként, ha valaki kap 100 hektárt az államtól, hűbéri birtokként, feudunként, mert ez egy feudális rendszer, akkor abból jól meg lehet élni. Hát az 7 millió forintból elég jól el lehet lenni, még egy család is meg tud élni. Van egy felvásárlási rendszere is ennek, tehát intervencióval beavatkozik, és exporttámogatási rendszer. Tehát ezek a klasszikus, régi típusú tömegtermeléshez kötött támogatások megvannak az EU-ban, még ma is nagy részt, nem minden,
mert ezek leépülőben vannak, ez utóbbiak. Készültségi díjról volt szó, és az még bekalkulálható, hogy nem tudni, hogy mikor kell kiengedni, ezért egyfajta ilyen kockázati díjat fizetne ez a rendszer annak, aki vállalja, hogy a területére kiengedjék, mert ezen a tározótéren belül van, ahol majd víztároznak. Ezt akkor 15 000 forint per hektár per évben állapította meg, tehát ez is a bevételi oldalhoz számítható, és csak időszaki víztározás van, plusz ha tényleg ki kellett engedni, akkor kártérítést fizet a közösség annak, akinek a termése ott tönkrement. Tehát ez körülbelül a koncepció, az a forgatókönyv, az első. A második forgatókönyv, ugye ott arról van szó, hogy új földhasználati szerkezet, csatlakozunk bizonyos gazdálkodási rendszerekhez, amelyeket az európai közösség is támogat vidékfejlesztés címén, aminek jók a környezeti, társadalmi, foglalkoztatási paraméterei, és ezzel is együtt jár egy időszaki vésztározás. Csak vésztározáskor vezetjük ki itt is, ebben a forgatókönyvben is a vizet, tehát nem egy együttműködő rendszer a folyóval, hanem hát megcsapoljuk, hogy így mondjam, amikor túl nagy a víz, akkor kiengedjük. Egyébként nem működünk együtt, tehát a gazdálkodási rendszere nem az szerint alakul, hogy mikor jön a víz, vagy mikor nem jön a víz. Új művelési ágarányokat lehet itt a földhasználati zónarendszernek megfelelően ebben már kialakítani, tehát ezt az intenzitást lehet változtatni, attól függetlenül, hogy maga a folyóval való együttműködés még nem valósul meg. Ezek támogatható rendszerek az európai közösségben szintén. Ha ezeket a környezeti minőségi rendszereket bevezetjük, egy másfajta termékszerkezet alakítható ki, ez egyfajta keresleti piac lévén egy árelőnyt jelenthet, és hát a támogatások köre bővül. Itt az ünnep agrárkörnyezeti típusú támogatások, vidékfejlesztési típusú támogatások is bekalkulálhatók. Ugyanúgy a készültségi díj ebben az esetben is jár ezzel az összeggel, és itt is időszaki vésztározás és kártérítés jár még ezzel együtt. Tehát itt magát a gazdálkodás rendszerét gondoljuk újra, de maga ez az együttműködés a folyóval, az még ebben a B forgatókönyvben sincs. És van egy C forgatókönyv, ami azt mondaná, hogy új földhasználati szerkezet, amit az előbb is leírtunk, csatlakozás zonális gazdálkodási rendszerekhez, amit az EU szintén támogat, együttműködés a folyóval, ártéri tájgazdálkodásnak hívják ezt, térszínekhez kötött rendszerek, erről Berci biztosan sokat beszél. És időszaki vésztározás ebben az esetben is természetesen, hogyha szükség van erre. Támogatott rendszerekről van itt szó. Ugye az elején kezdhetjük mindjárt, hogy rendszeres vízkivezetés és vízkormányzás van. Szeretném azt mondani, mert sokféle tévhit van akörül, hogy talán ebben az esetben kevesebb lenne a mérnöki feladat vagy a munka. Én azt gondolom, hogy egy ilyen rendszerben is a vízkormányzás, vízkivezetés, szabályozás ez legalább olyan komoly, ha nem komolyabb mérnöki probléma is, mint egy olyan rendszerben, ahol a mérnöki kapacitásokat meg a szürkeállományt a gátépítésre használjuk. Én azt hiszem, hogy ez legalább akkora kihívás a vízkormányzás mondjuk egy ilyen területen, hogy az a gazdálkodási szempontból is megfeleljen, meg a mozgó vízzel együtt lélegzünk a víz mozgásával, és a térszíneknek megfelelően kialakított halgazdálkodás, fokoknál az elrekesztés, a vízbőség, vagy a halbőség, aztán a folyóban nyilván az ártereken alakul az ívás, és onnan a ivadék visszamegy, a nagy halat lehalásza. Többes haszonvétel esetén egy ilyen rendszerben egyébként Olaj János számítgatott ilyesmiket, egy FAO révén ő a világot bejárt, egyébként Szarvason volt professzor, a többes haszonvételnek a hasznai lényegesen magasabbak, mint mondjuk egy monokultúrás kukoricatermesztés ugyanezen a területen. Tehát az egy tévhit, hogy egy ilyen rendszerben nem lehet gazdaságosan működtetni. Többes haszonvétel, látjátok, a mély, alacsony és magas ártereknek és az ármentes szinteknek megfelelően eltérő gazdálkodási ágazatok. Halastó, rét, állatbőséggel legelők, gyümölcsösök, kertség, szántók. Mert a térszínek maguk adják. És attól függően, hogy a víz mennyi ideig van ott kint, attól függően más-más hasznosításra van szükség. Van, amelyik tűri
Az ártéri gyümölcsösök kiválóan bírják a lábvizet, sőt, hát várják, hogy jöjjön. A rétek gyönyörűek a legelők, mert ha nem ciános a víz, ugye, mert azzal nehéz bármit kezdeni, de ha megfutja a legelőt, a rétet ez az árvíz, akkor egy csomó tápanyagot hoz, és gyönyörű dús legelők alakulnak ki. Rengeteg állatot tartottak a folyóvölgyekben, ezeken a legelőkön, szinte ingyen. Tehát ez a többes haszonvétel és a térszíneknek megfelelő differenciált rendszer a folyó vízmozgásával együtt változó, és az az együttműködő ártéri gazdálkodás, és hát az ehhez kapcsolható támogatásokat is itt felsorolja ez. Ugyanígy van persze vésztározás, veszély esetén másképp, ki lehet ezt még egészíteni egy vésztározással is, és ha ez kárt okoz, akkor kártérítéssel jár az időszaki vésztározás esetén. Sok mindenről lehetne beszélni, de abba szeretném befejezni, nem lehet, abba hagyom, hogy tudjunk beszélni azokról a kérdésekről, amik izgatnak benneteket. Azt gondolom, hogy ha egy tartamos, hosszú távon működő rendszert akarunk, ami megőrzi az értékeinket, a környezeti értékeinket, az egyensúlyt, ahogy szokták mondani, a jövő generációk számára, ami a fenntarthatóságnak egy ilyen erkölcsi kritériuma, mert erről szólt eredendően a fenntarthatóság, hogy nem élhetjük föl ma azt, amivel a jövő nemzedékek is szeretnének majd élni. Ha egy ilyen rendszert akarunk, akkor nem lehet folytatni ezt a fajta, akár mezőgazdaság, akár nem mezőgazdaság, ezt a természetet csak leigázni és átalakítani akaró megközelítést, hanem az együttműködésnek van helye. Vida Gábor ökológus szokta ezt nagyon szépen elmondani, hogy a versenyt valószínűleg minden vonalon, a versengést így is mondhatom, az együttműködésnek kell fölváltania. Együttműködve lehet, ahogy a természetben is megfelelő környezethasználati rendszereket kialakítani, és mezőgazdaságra is ezek a rendszerek vonatkoznak. Hát csak abba hagyom. És akkor inkább beszéljünk arról, ami érdekel benneteket. Nem tudom, hogy ilyesmire gondoltál-e, vagy gondoltatok-e, hogy ilyesmiről beszélünk, de bármi kérdésre szívesen válaszolok. Van egy jó bő 20 percünk rá, hogy parancsolj.